Ebben a mai videóban az inzulin rezisztenciáról, az inzulin működéséről, az inzulin indexről lesz szó, és arról, hogy miként tudsz az inzulin szint csökkentés által lefogyni. Üdvözöllek, itt Ühelyi Szabolcs Zoárd. Először nézzük meg azt, hogy melyek az inzulin rezisztencia jelei, tünetei. A hasnál megjelenő zsírok, az álmosságérzet étkezések után, a gyakori bélgázok, a magas vérnyomás, az elzsírosodott máj, és az étkezések közötti állandó nassolási vágy, mert az inzulin nem tudja bejuttatni a tápanyagokat a sejtjeibe. Az inzulin egy hormon, és számos szerepe van a testünkben, melyek közül a legfontosabb, hogy az inzulin segítségével tudnak az aminosavak, és ezzel együtt az egyéb mikrotápanyagok bejutni a sejtjeidbe. Az inzulin rezisztencia leegyszerűsítve azt jelenti, hogy a sejtjeid ellenállnak az inzulinnak, azaz nem engedik, hogy bejuttassa a tápanyagokat a sejtjeidbe. A sejten belüli receptoroknak, amelyek az inzulint beengednék a sejtekbe, a hosszú távon át fennálló túl magas inzulin következtében megváltozik a működése. Az inzulin rezisztencia egyszerűen azért alakul ki, mert évek, évtizedek alatt túl magas volt az inzulin szint, tehát ez az elsődleges oka az inzulin rezisztenciának. No de mi miatt magas az inzulin szint folyamatosan? Rendkívül fontos azt megérteni, hogy minden egyes étkezés inzulin választ okoz a testedben, azaz bármit is eszel, az valamilyen mértékű inzulin termelésére készteti a hasnyálmirigyedet. Tehát nem csak a szénhidrátok okoznak inzulin választ, de a fehérjék és a zsírok is, csak kisebb mértékűt. Ez azért van így, mert a bélrendszerünkben vannak olyan hormonok, amelyek ugyancsak fokozzák az inzulin termelődését, azaz bármit is eszel, az ahogy bekerül a vékonybélbe, már is megemeli az inzulin szintet a vérben. Tehát, ha az ember betartja azt a gyermekkorban betanult szokást, hogy naponta háromszor, vagy sok esetben ötször kell enni, reggeli 10 órai ebéd, uzsonna vacsora, akkor gyakorlatilag folyamatosan magas lesz az inzulin, és soha nincs olyan állapotban, amikor alacsony az inzulin szintje a vérben. Egyszerűen azért, mert ha folyamatosan eszel, állandóan termelődik az inzulin, és a testednek soha nem lesz lehetősége kijavítani az inzulin rezisztenciát. A lehető legkárosabb dolog, amire rászoktathatunk egy gyereket, az a napi ötszöri étkezés. Fontos azt is tudni, hogy az inzulin segítségével állítja elő a tested a zsírokat, tehát ha állandóan magas az inzulin szinted, folyamatosan termelődik és rakódik le a zsír a testedben, és ameddig az inzulin szintje magas a vérben, a zsírégetés szünetel, azaz zsírt leadni nem igazán fogsz tudni. Tehát ha csökkenteni akarod az inzulin szintedet, akár egészségügyi célból, akár fogyási célból, az első és legfontosabb lépés, hogy lecsökkentsd a napi étkezéseid számát, oly módon, hogy az étkezések között nem nasizol. Először napi 3 étkezésre, majd napi 2-re, és ha megy, akár napi 1-re is át lehet állni. Ez nem azt jelenti, hogy ugye kevesebb kalóriát kell bevinned, csak koncentrálnod kell a bevitelt, tehát alkalmanként többet kell enned. Én mostanában naponta 2-szer eszem, dél körül és általában este 6-7 óra között, reggel pedig csak folyadékot iszom. Ez a kulcslépés ahhoz, hogy csökkentsd az inzulin szintet, egyszerűen azért, mert ha nem eszel folyamatosan a nap során, nem fog termelődni inzulin, így az idő előre haladtával az inzulin rezisztencia is csökkenni fog, vagyis hát helyre fog állni a sejtekben a receptorok működése, amelyek segítségével az inzulin bejuttatja a tápanyagokat a sejtekbe. Arról, hogy hogyan álljunk át a napi kétszeri vagy egyszeri étkezésre, készítettem korábban már egy videót, keresd rá a keresőben. A következő fontos lépés az inzulin rezisztencia helyreállításához és ezzel a fogyás a zsírégetés beindításához, az a különböző ételek inzulin indexének a megértése. Addig, ameddig a glikémiás index azt mutatja meg, hogy egy adott élelmiszer milyen gyorsan és milyen tartósan emeli meg a vércukorszintet, addig az inzulin index azt mutatja meg, hogy egy adott étel elfogyasztása következtében milyen mértékben emelkedik meg az inzulin szintje. Összeállítottam neked egy táblázatot, megtalálod a videó leírásában, ez tartalmazza több ételnek az inzulin indexét. Ha megnézed, ma jól látható, hogy a magas zsírtartalmú ételek emelik meg a legkevésbé az inzulin szintet, a húsok közül pedig a kevésbé zsírosak pedig már nagyobb mértékben okoznak inzulin választ.
Azaz, ha le akarsz fogyni, ha csökkenteni akarod az inzulin rezisztenciát, akkor a második lépés az a magas inzulin választ okozó ételek visszaszorítása a táplálkozásodban, így például az 50 feletti értékkel rendelkezők fogyasztási gyakoriságának ugye a ritkítása. Tehát az első lényeges lépés a napi étkezések számának a lecsökkentése, mondjuk 2-re, úgyhogy közben nincs nasizás, max folyadékfogyasztás, például víz vagy tea, második pedig a magas inzulint választ okozó ételek visszaszorítása a táplálkozásodban. De lehet akár naponta 3-szor is enni, ha olyan ételeket fogyasztasz döntő arányban, amelyek ugye alacsony inzulint választ okoznak. A lényeges kérdés, hogy mennyi ideig magas az inzulin szintje a véredben. Mert ameddig magas, addig nem igazán vagy csak nagyon nehezen tudsz zsírt égetni. A harmadik lépés pedig, amivel helyre teheted az inzulint, és így csökkentheted a testsúlyodat is, ha ez a célod, az a 10 legfontosabb étel, illetve életmódbeli változtatás, melyek a legnagyobb mértékben tudnak hozzájárulni az inzulin rendbetételéhez, tehát érdemes az összeset behozni a napi rutinodba. Az első és legfontosabb a szüretlen almaecet, nagy hatékonysággal tudja levinni az inzulint, érdemes főként magas inzulint választ okozó ételek után mindig inni. 2-3 kanál szüretlen almaecetet keverj el egy pohár vízben, adj hozzá esetleg kevés tőzegáfonya vagy homoktövis levet és itt meg. A második az az erjesztett ételek, mint a savanyú káposzta, a kovászos uborka, nagyon sokat tudnak tenni az inzulin rezisztencia ellen, és a bélflóra helyreállítását is ugye segítik. A harmadik a rostok, mind az oldható, mind az oldhatatlan rostok fontosak, mivel segítenek csökkenteni az LDL koleszterin szintet, a magas vérnyomást, illetve az olyan rostok, mint amelyek az ütifűmaghéjben vannak, jó béltisztítók is egyben. A negyedik a B-vitaminok, azon belül is a B1 vitaminnak van fontos szerepe az inzulin csökkentésben, a pótlására a legjobb az inaktív sörélesztő. Az ötödik a zöldszínű zöldségek, leveleskel, brokkoli, sóska, mángolt, gerkáposzta, zeller, petrezselyem, melyek főként kálium és rostartalmuk miatt lényegesek, a kálium rendkívül fontos az inzulin megfelelő működéséhez. A zöldségeknél fontos még megemlíteni a klorella és a spirulina algákat is, melyek ugyancsak hatékony inzulin csökkentők, és folyamatosan lehet őket szedni megszakítások nélkül. A hatodik három fontos mikrotápanyag és gyógynövény kivonat, melyek inzulin csökkentő hatásait számos kutatás igazolta. Ezek a króm, melyből a króm pikolinátot érdemes szedni, a szalácia retikuláta és a berberin, melyekből pedig tömény kivonatokat ajánlott bevinni étrendkiegészítő kapszula formában. A hetedik a zsírok, mivel minél több magas egészséges zsírtartalmú ételt fogyasztasz, annál később leszel éhes, ugyanis a zsírok nem azonnal adnak hirtelen gyors energiát, mint ugye a szénhidrátok, hanem lassabban és fokozatosan. Emiatt minél több egészséges zsírfélét viszel be, annál inkább meg tudod hosszabbítani az étkezések közötti időt, tehát ha például este 6-kor eszel, majd utána legközelebb másnap délben, akkor az eltelt 18 óra végén sem leszel ugye éhes. A nyolcadik a stressz csökkentés, azaz a kortizol szint csökkentése, mivel a kortizol hormon felszabadítja az eltárolt glükózt a szervezetedben, azaz amikor stresszes vagy felszabadul a testedben eltárolt cukor, és megnő az inzulin szint. Keresd meg azokat a stressz csökkentő technikákat, amelyeket be tudsz ugye építeni a mindennapjaidba, alakítsd át a környezetedet, az életmódodat, a hozzáállásodat, a gondolkodásodat, mert a stresszt ugye elsősorban belül kell legyőzni. A kilencedik az alvás, ha gyakran nem alszunk eleget és megfelelő nyugalomban, megváltozik az inzulin működése, csökken a hatékonysága. A tizedik pedig a rendszeres testmozgás, melynek számtalan előnye van, de ami jelen téma szempontjából fontos, hogy a rendszeres edzések hatására is javul az inzulin érzékenység. Bízom benne, hogy hasznosnak és érdekesnek találtad ezt a videót. Ha szeretnél hozzáfűzni a témához, ne fogd vissza magadat, írd meg a hozzászólásokba, így mások is tudni fognak róla. Ha még nem vagy feliratkozva a csatornára, iratkozz fel, mert így kapni fogsz értesítést a következő hasonló videókról. Köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő videóban, addig is az egészség legyen veled!